Önök a Dunaföldvár Televízió április 1-i adását látják. Jó estét kívánok! A mai Földvár Mozaik mintegy 40 percében a következő témákkal foglalkozunk. Az elmúlt hét keddjén rendkívüli testületi ülést tartottak városunk képviselői. Ebben a napirendi pontban a Dunapartnak a teljes felújítására írtunk ki pályázatot, és ezek a pályázatok megérkeztek, bontás után eredményes, és nyertest is tudtunk ezen a ülésen hirdetni. A Dunaföldvári Borlovagrend borbírálatot tart, április 10-ig lehet leadni a mintákat. Komáromtól Nyergesújfalú keresztül Érdi, Adonyi, Solti, Madocsai, nagyon sok településről érkeznek minták, mint hogy a nevében benne van, elsősorban a dunamenti településeket keressük meg azzal, hogy nevezzék be a boraikat, és a dunamenti településeknek a legjobb vörös és legjobb fehérbora címet viselheti az a bor, amelyik ezt a borversenyt megnyeri. Több korcsoporti színpadra lépett a Levendula Művészeti Iskola gála műsorán. A legkisebbek a Tengelic és Pénz csoport. Mindegyik csoport énekes madarakról kapta a nevét. A következő csoport az Ökörszem csoport, ők a másodikos korosztályúak. A harmadikos, negyedikes korosztály a Cinege csoportunk. Van még egy harmadik, negyedikes korosztályuk, a külvégi gyerekek, ők Rigók. És a legnagyobbak a Gólyák, akik a felső tagozatos iskolás gyerekekből állnak össze. Április végén tartják a szezonnyitót a Dunaföldvári Várban. Április 25-én pénteken 6 órakor tartjuk a hivatalos szezonnyitót, amely alkalomból két kiállítást fogunk nyitni a várban. A Fafarogó galériában Mesterségünk címmel nyitunk kiállítást, a helyi kézművesek kiállítása lesz a Fafarogó galériában tehát. Erre készülünk, és nagyon szép, látványos, tartalmas kiállítás lesz. Az Ispánház galériájában pedig Smuk Imre akvarelljeiből rendezünk egy kiállítást. Őcsény csapatát fogadták a hétvégén labdarúgóink. Igazából ezt az Őcsény csapatot nem kell leírni, mert az elmúlt fordulókban ugye nagyon jó eredményeket értek el. Az első két fordulóban ugye nyertek. Aztán most a Majostól kaptak ki 4-3-ra, úgyhogy végig, vagy 5-4-re, úgyhogy végig jól játszottak. Tudtuk, hogy nehéz mérkőzés lesz. Ennek ellenére ugye nagyon könnyen két gólos erőnyre tettünk szert. Rendkívüli ülést tartottak Dunaföldvár képviselői. Március 25-én kedden rendkívüli testületi ülésre gyűltek össze képviselőink. Horváth Zsoltal beszélgetek Dunaföldvár polgármesterével. Elég sok napirendi pont gyűlt össze. Az első, és akkor sorba is fogunk haradni, döntés a Hősök tere közpark tervezési ajánlatáról. Erre vonatkozik egy tervezési ajánlat, Dunapart. Igen. Hát ugye szoktam mondani, hogy az élet nagy rendező, nem terveztünk ilyen rendkívüli testületülést, de annyi kérdésben kellett előrehoznunk döntéseket, hogy muszáj volt összehívnom a képviselőtestületet egy rövid, gyors testületülésre. Ebben a napirendi pontban a Dunapartnak a teljes felújítására írtunk ki pályázatot, és ezek a pályázatok megérkeztek, bontás után eredményes, és nyertest is tudtunk ezen a ülésen hirdetni. Ez egy budapesti cég, az Estér Kft. Nyerte, meg is kezdik már ezen a héten a munkát, felmérik, és megtervezik egy újra. Szeretnénk, hogyha régi új fényében majd megint pompázna a Dunapartunk, és ehhez már mindjárt a második napirendi pontot is hozzátenném, mert ugye ennek a döntésnek az eredményeképpen, hogy egy pénzügyi forrást is biztosítsunk a Dunapartnak a rendbetételére, ezért a idei tavaszi fordulóban a Jövőnk Energiája Térségfejlesztési Alapítványhoz fordultunk, és ezen tervek alapján, amelyeket elkészít a Kft., a felújításnak is nekiindulnánk a Dunapartra. Ez egy 46 millió 500 ezer forintos tétel lenne, amely 35%-os intenzitással, támogatási önerővel tudnánk ezt megoldani, úgyhogy ez az első két napirendi pont, ez így függött össze, és be is adjuk, és már el is indítottuk a pályázatot. És akkor ennek látható jelei lesznek? Így van, természetesen. Harmadik napirendi pont, tájház. Igen,
szintén megjelent egy pályázat, amelyekben tájházaknak a felújítására lehetett pályázni. Régi álma Dunaföldvárnak az, hogy a művelődési ház működtetésében van egy tájházunk, ezt azért fel kell újítani, nagyon sok munka van vele, 5%-os önerővel is 95%-os támogatási intenzitásra jelent meg ez a pályázat. Ez összességében 65 millió forint lenne a környezetével, a berendezésével, a hozzátartozó programokkal, a teljes felújítással, és úgy gondolta a képviselőtestület, hogy ez ehhez szükséges 5% önerőt adja, és elindítottuk ezt a pályázatot is. Döntés itt mikor lesz? Mikor várható? Hát itt körülbelül egy olyan május vége, június eleje. Térfigyelőrendszer kiépítéséről már régóta beszélnek itt Földváron. Utóbbi hónapok biztonságügyi ezt még aktuálisabbá tette. Hogy állunk ezzel? Igen, természetesen. Bekértünk technikai és árajánlatokat hozzá. Nem tudtunk dönteni, és újra kiírjuk, illetve új úgynevezett műszaki paramétereket kérünk be és írunk ki hozzá. El voltunk megnézni működő rendszereket, és ezeknek a működési tapasztalataiból okulva kiegészítjük a mostani felhívásunkat. Természetesen, hogy el fog készülni, és abban a pillanatban, ahogy tudunk eredményt hirdetni a vállalkozó személyéről, akkor már is átadjuk a területeinket, és kiépítés meg fog kezdődni. Az országosan megfigyelhető központosítási érdekek és célok eredményeképp megszűnik a Dunaföldvári Dunavíz Kft. Igen. Erről is kellett egy döntést hozni. Igen, tavaly ugye július 1-től a Mezőföldvíz Kft. Vette át az üzemeltetést Dunaföldváron, víz és csatornarendszerben. Ugye ennek megfelelően a Dunavíz Kft.-nket ugye véggel számoljuk. De ahhoz, hogy véggel számolni tudjuk, hogy a cégbíróságon különböző folyamatokat kell lejátszani és lemeccselni, illetve ugye a Dunavíz Kft.-nek azért voltak folyóügyei pályázataitól kezdve még egy kis beruházásai ez az amaz. Ezeket mind-mind befejezetnek tekintjük most jelen pillanatban. Még egy pályázatnak az elszámolása most van folyamatban, és amíg ez a pályázatot nem tudjuk elszámolni, addig nem is tudjuk elindítani a végelszámolást. Most úgy néz ki, hogy ez a pályázat az április és május hónapban teljesen elszámolhatóvá válik az elnyert összeget, de egy rakodógépre nyert még annak idején a Dunavíz Kft., azt akkor megkapja a Dunavíz Kft., és akkor minden elhárul minden olyan hiba, vagy akadály, ami alapján meg lehetne kezdeni a végelszámolását. Az ügyvezető igazgató úr kérte, hogy húzzuk ki szeptember 1-ig, nem szeretné, hogy még egyszer idejön, mert ugye ez már második módosítás volt. Azt mondja, reménykedik benne, hogy a közreműködő szervezetek most már be tudják fejezni ezeknek a pályázatoknak az elbírálását. A következő pontban úttervezési szerződést kellett módosítani. Melyik út és miért? Igen, emlékeznek a nézők, az elmúlt nyilvános testületi ülésen döntöttünk arról, hogy utakat fogunk terveztetni, és ugye egy harmadik ütemet állítunk össze. Sajnos a felmérés következtében két út, az Alsóhomok erdő és a Felső Bölcske utcának a tervezésébe, azok sokkal komolyabbak, nem férnek bele időbe, meg lehetőségbe ebbe a tervezésbe, de ennek a költsége ugye már rendelkezésre áll, ezért új utcákat hoztunk be helyettük, így az Attila utcának a felújítási tervére cseréltük ki, illetve az Alsó-Felső Bölcske utca között lévő úgynevezett temetőútnak és az Aradi köznek a tervezését tettük bele ide pluszba. A hetedik pontban vízfolyás átadása. Ez igen, mit jelent? Ez annyit jelent, hogy most lehetőség van az önkormányzat, hogy állami fenntartásba és üzemeltetésbe átadja egy vízfolyást. Ez nem más, mint a kanáli sárok. Úgy döntött a képviselőtestület, hogy a lehetőséget megadja. Abban a pillanatban, ha látjuk a megállapodást, és hogy milyen feltételekkel lehet ezt állami fenntartásba átadni ezt az árkot, akkor átadjuk. Ha rosszabbak a lehetőségek és a módosítások, mint ahogy a saját részre meg tudjuk, akkor abban maradtunk, hogy marad nálunk. De ha van rá mód és lehetőség, akkor átadjuk állami fenntartásba. A Levendula házatáján is kellett egy szerződést módosítani? Igen, igen, a Levendula Művészeti Egyesület pedig kérelmet nyújtott be, hogy telephelyként tudjon dolgozni a Kossuth Lajos utca 1923-ban
a templom 32-ben, a művelődési házban és kint a külvégi iskolában. Természetesen megadtuk a lehetőséget, sokat dolgoznak, sokat foglalkoznak a gyermekeinkkel, így hát akkor tudjanak ők is nyugodtan dolgozni. És a működtetésükhöz ez kellett. Világörökség, Limes, Dunaföldvár. Igen, ez is már, ugye már második részben van itt. Ugye ez a Limes, ez a római őrtornyoknak, illetve a védvonalnak a világörökséghez részű tartozása. Dunaföldváron is volt egy ilyen Limes rész. Egyedül Budapesttől ledélig Bajáig, ugye egyedül csak mi nem voltunk bent, és a Limes szövetségnek az volt a kérése, hogy ugye úgy lehet csatlakozni a világörökséghez, hogyha ez teljes egészében, ugye hiánytalanul az összes önkormányzat tagja ennek a szövetségnek, illetve ennek a fenntartásnak. Azt mondta az önkormányzat képviselőtestülete, hogy akkor rendben van, akkor mi is ehhez csatlakozunk, és akkor kezeljük az egészet egységesen. Itt a gesztorunk tulajdonképpen ugye Dunai város. Elhangzott egy tájékoztató és helyi adóról és magántulajdoni közfelületi utak témában. Hát a kárpótlás folyamán ugye kerültek utak magántulajdonba, teljesen önálló helyrajzi számmal, és kivett területként vannak. A 2012-es helyi adókról szóló törvényben az országgyűlés ugye módosította a helyi adókról, illetve a telek fogalmát. Na most a telek fogalmába tulajdonképpen kiszélesedve ezek a helyi magántulajdonú utak is belekerülnének, és azért, hogy ezek után ne kelljen megfizetni az adótartamat, ezért módosítani fogjuk az adórendeletünket, oly módon, hogy ezt első fordulóba betettük ide, és a második fordulóba pedig kivesszük az adó tárgyából, úgyhogy ne kelljen senkinek az utak után fizetni. Május 24-ére terveznek egy zenés rendezvényt, hozzájárulja az önkormányzat. Hát ehhez ez tulajdonképpen ugye a Feldvárfest lenne, nem járultunk hozzá. És van még egy egyebek nevezetű pont, itt szóba került-e bármi? Igen, a köztisztaság és a városüzemeltetéshez 3 főt fogunk felvenni fűnyírásra ideglenesen, október 30-ai dologig. Előkerült a szúnyogírtás, a szúnyogírtásra is kérünk be árajánlatokat, és majd döntünk, hogy kivel fogunk majd szerződni, illetve a helyi járat lakók kérték azt, hogy a délutáni járat ne a 6-os úton menjen a Hunyadi Parkba, hanem kanyarodjon be a Pentelei utcára, így a délutáni járat is akkor, aki szeretne menni a Pentelei utcán, a forgalmát azt átalakítjuk, és arra fog majd a következő hónaptól közlekedni. Megszaporodtak az események a Dunaföldvári Borlovagrend házatáján. Dukai Istvánnal beszélgetek a Szent Rókus Borlovagrend nagymesterével, az Egyesület elnökével. 3 témát fogunk durván érinteni, időrendben haladjunk. Közgyűlése volt nemrégiben a lovagrendnek. Miért? Március 14-én megtartottuk a 2013-as évet értékelő, illetve a 2014-es tervet elfogadó közgyűlésünket. Ezt minden civil egyesületnek törvény írja elő, hogy be kell számolni az egyesület vezetésének a tagság előtt, illetve hát el kell fogadtatni a következő évi terveket, pénzügyi terveket és rendezvénytervet. Ezt tettük meg 2 hete pénteken. És hogy áll a szénája, 2013-as év szénája és a 2014-es év pénzügyi és egyéb helyzete? Hát én azt gondolom, hogy az egyesületünk az nagyon stabil gazdálkodást folytat, a pénzügyi helyzetünk az stabil. Gyakorlatilag mindig kevesebbet költünk az utóbbi években, mint amennyi a bevételünk, így aztán mindig van pénzmaradványunk, tehát nincsenek likviditási gondjaink. Az egyéb területeken is a tagságunk egy nagyon stabil, nagyon állandó, évek óta 29 fővel dolgozunk, ezt nem is nagyon tervezzük növelni. Még egy főt fölvehetnénk az alapszabály szerint, de úgy gondoltuk, hogy megvárjuk, amíg lesz egy olyan jelentkező, akit úgy gondoljuk, hogy magunk közé szívesen fölvennénk. A rendezvénytervünket is megbeszéltük. Ahogy a korábbi években, 2014-ben is megrendezzük a borversenyünket, részt veszünk a városi rendezvényeken, május 1-én, a búcsún, augusztus 20-án, a születi napokon, a Márton napi libafuttatáson, valamint azokon a rendezvényeken, ahova a többi borrendtől kapunk meghívást, és ez nem kevés.
Április 12-én lesz itt egy nagy rendezvénye a Borlovagrendnek. Nem is tudom, hogy mennyire inkább nagy, vagy inkább arról van szó, hogy profilba vág, hiszen borkóstoló, illetve borverseny. Hát igen, ez a borverseny kifejezés, ez egy kicsit nekem, hogy mondjam, olyan visszás, mert én inkább borbírálatnak nevezném. Mondjuk verseny annyiból, hogy a végén csak kiválasztanak egy legjobb vörös és legjobb fehér bort. Ugyanakkor a többi résztvevő számára viszont azt gondolom, hogy az a lényeg, hogy egy szakértő zsűri elmondja a borról a véleményét, az esetleges hibákról, amiből azért lehet tanulni, vagy azt is, hogyha egy nagyon jól kezelt, nagyon szép tiszta bort találnak. Tehát inkább ez a borbírálat kifejezés azt gondolom, ami fedi a valóságot. De magáról a versenyről annyit, hogy 6. alkalommal rendezi meg a Szent Rókus Borlovagrend a Dunamenti Települések borversenyét. A korábbi években is 40 körüli településről olyan 280 volt, amikor 300 minta érkezett, és ebből választotta ki ez a szakértő zsűri a legjobb vörös, illetve legjobb fehér bort. Tehát korán sem arról van szó, hogy az egyesület tagjai maguknak rendeznek egy ilyen bírálatot? Nem, természetesen nem. Itt Komáromtól Nyergesújfalú keresztül Érdi, Adonyi, Solti, Madocsai, nagyon sok településről érkeznek minták, mint hogy a nevében benne van, elsősorban a dunamenti településeket keressük meg azzal, hogy nevezzék be a boraikat, és a dunamenti településeknek a legjobb vörös és legjobb fehérbora címet viselheti az a bor, amelyik ezt a borversenyt megnyeri. És van itt egy fontos dátum, tehát a földváriakat, illetve tévénézőket itt a tágabb környezetünkben, akit érdekel ez a bírálat, szeretne borával részt venni, az hogyan tud erre jelentkezni, és meddig teheti ezt meg? A bormintákat április 10-én fogadjuk. Aki el tudja hozni dunaföldváriak, környékbeliek, azok az ispánházba tehetik ezt meg délután 2-től este 6-ig. A többi településen pedig megszerveztük azt, hogy egy-egy vagy borbarát, vagy borlovaktársunk összegyűjti, és azoktól pedig gépkocsival elhozzuk. Tehát így elmegyünk föl Nyergesújfalura, Érdre, de Bölcske-Madocsa viszonylatban is a Meretei Laci, illetve a Bacsanyi borbarátunk vállalta, hogy összegyűjtik a borokat. Dunapatajra is lemegyünk érte, a soltiak általában át szokták hozni. Tehát a dunaföldváriaknak röviden annyit, hogy akkor az ispánházba 10-én 2-től 6-ig tudják leadni a borukat. Mekkora rang egy ilyen bírálaton jó bírálatot kapni? Hát én azt gondolom, hogy egy bírálatnak mindig az adja meg a színvonalát, hogy kik a bírálók. Ebből a szempontból én úgy gondolom, hogy mi évek óta jól állunk. Ugye tavaly is Frittmann János volt a bírálóbizottságnak az egyik elnöke, és a Módos Ernő, Szekszárdi borász pedig a másik. Ez a két név azt gondolom, hogy már a szakmában mindjárt sokat mond, de tagja volt a Szekszárdi borlabornak a vezetője, a Kiskörösi borlabornak, a Soltvatkerti borlabornak a vezetője. Hát olyan szakemberek, akik nap mint nap azzal foglalkoznak, hogy borokat bírálnak, illetve borokat minősítenek. Ha ilyen emberek mondják egy borra, hogy az jó, akkor azt mindenki elhiheti, hogy az tényleg jó. Érdemes akkor erre jelentkezni? Én azt gondolom, hogy érdemes. Mindenki a végén megkapja, hogy túl kénes volt, vagy valami hibája van a borának, azt tanulhat ebből, és... Ugye el szokták azt is mondani, hogy vannak olyan hordók például, amelyikkel nagyon jó halászlevet lehet főzni, akkor én azt gondolom, hogy annak a gazdának ezt meg kéne fogadni, és akármennyire is esetleg a szívéhez nőtt az a régi öreg fahordó, de abba nem érdemes bort még egyszer tartani. A harmadik téma, amit érintik, az május 2-a, ez pedig egy nagyon kerek dátum a Borlovagrend életében. Mi ez? Hát igen, azon a napon fogjuk megünnepelni a megalakulásunknak a 10. évfordulóját. 2004. május 1-én, azon a bizonyos Európai Unióhoz való csatlakozás napján alakult meg a Szent Rókus Borlovagrend, és ennek fogjuk a 10. évfordulóját megünnepelni. Ez zárt körű rendezvény?
Hát ez egy olyan rendezvény lesz, amelyik szerepel az országos borrendnek a naptárába, országos rendezvényként van meghirdetve. Mi meg fogjuk hívni a Magyarországi Borrendek Országos Szövetségének a tagjait, akik vannak 46-an, valamint a társultak még 7-en. Tehát nagyon sok borrendet fogunk meghívni Dunaföldvárra, és az iskola aulájában fogjuk megrendezni. Ha arra irányult a kérdés, hogy helybeli vendégeket fogunk-e hívni, fogunk hívni olyan dunaföldvári vendégeket, akik közel állnak a borlovagrendhez, vagy úgy, mint támogatók, vagy úgy, mint boros gazdák, tehát lesznek természetesen földváriak is. Szeretnénk egy méltó módon megünnepelni ezt a 10. évfordulót. Tehát meghívásos alapon működik? Igen, igen, meghívásos alapon. Program van már? Hát nagyjából azért összeállt a program. Tervezzük azt, hogy az iskolában a megnyitó után egy kicsit a földvári kultúrából, a földvári néptáncból egy rövid bemutatót tart az Ördögszekér táncegyüttes. Tervezünk felvonulást, díszruhába felvonulnánk itt bent a központba egy nem túl hosszú távot, illetve hát egyeztetés alatt van a katolikus egyházzal, hogy az öreg templomba egy szentelés, egy boráldás is lenne a programba, és a végén pedig egy ebéddel zárulna ez a 10. évfordulós rendezvény. Néptáncos gála műsort tartottak a Levendula Művészeti Iskola tanulói. Hagyomány már, hogy tavasszal a Levendula Művészeti Iskola növendékei egy gálaműsorral lépnek fel Dunaföldvár közönsége előtt. Hogy állt össze az idei gálaműsor programja? Tavaly ősszel elkezdtük a munkát mindegyik csoportban, és arra gondoltunk, hogy februárban fogjuk megtartani az előadást, de végül egy kicsit csúszással, nem farsangi, hanem tavasz köszöntő néptánc gála lett belőle. Csoportok szerepeltek? Hány csoport működik most a Levendula Művészeti Iskolában? A legkisebbek a Tengelic és Pénty csoport. Mindegyik csoport énekes madarakról kapta a nevét. A következő csoport az Ökörszem csoport, ők a másodikos korosztályúak. A harmadikos, negyedikes korosztály a Cinege csoportunk. Van még egy harmadik, negyedikes korosztályuk, a külvégi gyerekek, ők Rigók. És a legnagyobbak a Gólyák, akik a felső tagozatos iskolás gyerekekből állnak össze. Milyen programmal mutatkoztak be az egyes csoportok ezen a gálaműsoron? A nagyobbak, az ügyesebbek a tavalyi táncokat is elővették, a Cinege csoporttól 2 koreográfiát is láthattunk. A Gólya csoport szintén 2 koreográfiát mutatott be, de ők olyan ügyesek voltak, hogy az idén tanulták mind a 2. A többiek pedig egy-egy koreográfiát mutattak be. Úgy alakult a műsor, hogy 2 előadásban szerepeltek, 3 órakor és 5 órakor, mindegyik csoport. Nagyon ügyesek voltak, és nagyon jól bírták. Féltem tőle, hogy nagyon el fognak fáradni, elfáradtak, de úgy érzem, hogy kellemesen. Kik készítették föl a gyerekeket erre a szereplésre, illetve az év során kik dolgoztak velük? Most a összes csoporttal 2 foglalkozunk, a Iker Józsefné kolléganőm és én jó magam. A kisebbeket, azokat én tanítom, a Györgyi néni pedig a Cinege és a Rigó csoporttal foglalkozik. Mindez a program nem csak a tánc bemutatásából, illetve ezt megelőzően a megtanulásából áll, hanem itt azért komoly jelmezekre, ruhákra is szükség van. Honnan születtek meg ezek a ruhák? Hát először is ki kellett találnunk, hogy mit tanítunk, és ehhez gondoltuk ki, hogy milyen ruhákat fogunk csináltatni az idén. Iker Józsefné kolléganőm Györgyi, ő nagyon-nagyon szeret vásárolni hagyatékból ruhákat, és most is az idén is úgy alakult, hogy sikerült olyan helyre elutaznia, ahol hagyatékból tudott ruhát vásárolni. Nagyon sok alsó szoknyát, felső szoknyát, réklit, ingvállakat vásárolt, amit az iskolánk ki is fizetett. Így ez a miénk, ezek a ruhadarabokban táncoltak a gyerekek. Némelyik ruhát volt, amelyiket a szemetes mellett találtunk, mert azt gondolják a szülők, illetve a nagyszülők, hogy ez nem olyan fontos a utókornak. Hát nekünk nagyon fontos, és megőriztük, és a gyerekek most ebben táncoltak. Milyen táncokat láthattak a jelenlévők?
Táncoltak Sárközből és Moldvából táncokat a nagyok, a gólya csoportok táncosai. A harmadik, negyedikesek kalocsai táncot táncoltak. Rábak közvidékéről és Somogy vidékéről láthattak. A legkisebbeknek még ugye nehezen megy a tájegység táncaiban elmélyülni, és ők játékfűzéssel szerepeltek. Annyit szeretnék elmondani a kalocsai táncokkal kapcsolatban, hogy ott a gyerekek nem csak hagyatékból lévő ruhákban táncoltak, hanem Györgyi nagy lelkesedéssel kitalálta azt, hogy olyan ruhákba szerepeljenek a gyerekek, amit a nagyszülők és szülők kihímezhetnek. Úgyhogy utána járással keresett egy íróasszonyt Kalocsa környékén, aki vállalta, hogy lerajzolja a mintákat a kötényre és a blúzra, illetve a fiúknak az ingére. Így aztán nagy munkával elkészültek ezek a ruhák, amit a szülők anyagilag is támogattak, amiben nagyon szépek voltak a gyerekek, és mindenki megcsodálhatta őket. Azben volt benne az érdekesség, hogy nem csak az úgynevezett cifrakalocsai ruhában táncoltak, hanem ókalocsai mintával is, és hímzéssel is voltak elkészítve ezek a ruhák. A szülők nem csupán, és ez nem degradáló kifejezés, a kétkezi munkájukkal támogathatják a Levendula Művészeti Iskolát, hanem az idéntől kezdve egy újfajta bevételi forrásra is szert tehet az iskola. Igen, hát nagy örömünkre szolgál, hogy tavalyi évben volt az első alkalom, amikor az adó 1%-os felajánlásokból kaptunk támogatást. Ez a támogatás 140 ezer forint volt, amit ezúton is szeretnék mindenkinek megköszönni. Ezt a gyerekek utazására, ruháztatására fogjuk fordítani. Utazás, ruháztatás, milyen programok várnak még a Művészeti Iskola növendékeire, illetve tanáraira az elkövetkező hónapokban, hetekben? Április 17-én a legkisebbek fognak a Baracsi Néptánc Fesztiválra menni, ahol azokat a koreográfiákat mutatjuk be, amiket most tanultunk meg. Itt szakértő zsűri fogja minősíteni őket. A két nagyobbik csoport, a Cinege csoport és a Gólya csoport, ők pedig a Dél-Dunántúli Komlón fognak egy fesztiválon, gyermektánc fesztiválon részt venni, ami szintén egy minősítő fesztivál lesz. Ez a legközelebbi fesztivál, illetve nagyon sok tábor és más egyéb program várja a gyerekeket. A tavalyi évben egy pályázatot nyertünk a gyerekeknek egészséges életmódra, nevelésre és táboroztatásra, és ennek keretében kedvezményes lehetőséggel van a gyerekeknek lehetősége részt venni a Iker Józsefné által szervezett csámborgó táborban augusztusban. Aki kedvet kap gyermekként arra, hogy a tánccal megismerkedjék, mikor léphet be a Levendula Művészeti Iskola csoportjainak valamelyikébe? Az első felvételi az év végén van, június 15-én lehet jelentkezni, június 15-ig lehet jelentkezni a szeptembertől induló foglalkozásokra, és szeptember 1-től körülbelül 15-ig van a pótfelvételi. Ez mellett azért szeretném elmondani, hogy Dunaföldváron nem csak néptánc tanszak működik, hanem kézműves tanszak is, Marotani Szelecki Mária és Bakos András a két tanárunk. Megszoktuk már tőlük azt, hogy a Városi Könyvtárban egy évadzáró tárlattal bemutatkoznak. Várható ez az idén tavasszal is? Igen, készülnek rá, úgyhogy ők is, és mi is készülünk arra, hogy megnézzük újra ezeket a csodálatos munkákat, amiket egész évben dolgoznak. A következő percekben a Művelődési Központ áprilisi programjaival ismerkedhetnek meg. Pataki Dezsővel, a Művelődési Házigazgatójával beszélgetve a tavaszi program ajánlót várjuk. Egyértelműen jó idő van, a Vármúzeum is nyit, a Majális is közeledik, halljuk a programokat. Szeretettel köszöntöm a nézőket, szeretnék egy kis áttekintést adni az áprilisi programjainkról. Kezdeném azzal, hogy ismét lesz nálunk véradás, mindenkit arra buzdítanék, hogy jöjjön és tegye meg, hogy vért ad, ha teheti, hiszen ez nagyon fontos dolog. Április 2-án szerdán délután lesz a véradás 1-6-tól nálunk. Aztán lesz még szerdán egy másik programunk is, ez a gyerekeknek szól, a Maszk bábszínpad előadása az 1001 éjszaka meséi címmel, ez az ovisoknak szól ez az előadás, őket várjuk erre tehát április 2-án 10 órakor. Aztán április 10-én csütörtökön 2 órakor egy versmondó verseny lesz a Művelődési Házban, a
költészet napja alkalmából. A Bánfi Szalon és a Művészeti Központ közös szervezésében kerül ez a szavaló verseny lebonyolításra, középiskolás és általános iskola felső tagozatos korosztálynak. A zsűri elnöke Takács Bence, az M1 híradójának bemondója, Kazinci díjas előadó művész. Ő lesz tehát a zsűri elnök. Én nagyon bízom benne, hogy jó kis program lesz, és minél többen jelentkeznek, hogy megmutassák, hogy milyen szépen tudnak szavalni. Tehát ez lesz április 10-én csütörtökön. Aztán április 12-én a hagyományos húsvéti játszóházunk, ugye közeleg a húsvét, lehet rá készülődni, tehát húsvéti játszóház Bettivel és Dórival, lesz többek között tojástartóból narcisz készítés, bárányos ajtódísz, tojásfestés természetesen az elmaradhatatlan különböző technikákkal, úgyhogy várjuk a kisebbeket és a nagyobbakat a húsvéti játszóházba is. Aztán április 13-án vasárnap délután 5 órakor lesz Bödöcs Tibor önálló estje a színházteremben. Ugye nagyjából 2 évvel ezelőtt volt itt. Én gondolom, hogy azóta az ő műsora is megújult, és hát mindig tud újat mondani, úgyhogy Bödöcs Tibor humoristát láthatjuk vasárnap, április 13-án, délután 5-kor. 15-től nyitunk a várban, akkor nyitja meg kapuit újra a Vármúzeum az összes kiállító termével együtt, és 25-én, tehát április 25-én pénteken 6 órakor tartjuk a hivatalos szezonnyitót, amely alkalomból 2 kiállítást fogunk nyitni a várban. A Fafarogó galériában Mesterségünk címere címmel nyitunk kiállítást, a helyi kézművesek kiállítása lesz a Fafarogó galériában tehát. Erre készülünk, és nagyon szép, látványos, tartalmas kiállítás lesz. Az Ispánház galériájában pedig Smuk Imre akvarelljeiből rendezünk egy kiállítást. Őneki is jó régen volt már kiállítás a Földváron, úgyhogy éppen itt az ideje, hogy újra megmutassa, hogy miket alkotott azóta. Tehát ez április 25-én este 6-kor lesz a szezonnyitó, 2 kiállítás megnyitóval a várban. Aztán 26-án szombaton a Művöldési Házban a Zsigesz Musical csoport gálája lesz. Erre is várunk mindenkit nagy szeretettel. És április 27-én vasárnap 5 órakor egy új kezdeményezés. Ugye a Tánc Világnapja van április végén, és ebből az alkalomból a dunaföldvári táncos csoportok összefogtak, és egy Táncra Perdő Dunaföldvár címmel egy táncgálát láthatnak a kedves nézők a Tánc Világnapja alkalmából. Erre a belépés díjtalan, és közreműködik a Levendula Művészeti Iskola, a Löffa Mazsoret csoport, az Ördögszekér Tánc Egyesület és a Zsigesz Musical csoport, tehát tulajdonképpen minden olyan csoportja a városnak, akik tánccal foglalkoznak, tehát a Tánc Világnapja alkalmából április 27-én lesz ez a programunk. És el is érkeztünk a hónap végéig, úgyhogy egy kis majális előzetes is szeretnék a közönséggel megosztani, ami idén 2 napra tolódik, hiszen már április 30-án is lesz program a Dunaparton. Ebből már az is következik, hogy idén a Dunaparton a szokott helyen rendezzük meg a majálist. Tehát április 30-án anyák napi nóta és operett gála lesz a majális helyszínén lent a Dunaparton a parkban. Szávlovics Gabival természetesen, és vendégeivel Madarász Katalin, Szóka Júlia, Dós Péter, és ifjú Déki Lakatos Sándor és barátai zenélnek. Ez lesz tehát április 30-án este 6-kor, és május 1-én a szokásoknak megfelelően majális. Mégpedig annyiból különleges, hogy 10 éve léptünk be az Európai Unióba, tehát 10 éve tagja országunk az EU-nak, és ezért a mi rendezvényünk is foglalkozik ezzel a kérdéssel természetesen. És hát emlékezünk egy kicsit a 2004-es nagy rendezvényünkre, amikor is a Nagy Kondérban a Guinness Rekord főzés megtörtént, úgyhogy a mostani majálison is a Nagy Kondérunkban megfőzzük ezt a földvári húsgombóclevest, körülbelül 1500 adagot, és ebből lehet majd vásárolni elővételben 500 forintért, a helyszínen pedig 800 forintért, úgyhogy arra buzdítok mindenkit, hogy keresse nálunk a jegyeket, és minél többen jöjjenek és éljenek ezzel a lehetőséggel. Egyébként a programokról annyit, hogy a hagyományos programok természetesen most is megtalálhatók lesznek. Délelőtt 11 órától a Levendula Művészeti Iskola és a Löffa Mazsoret csoport tagjai adnak programot, a kicsik, tehát a kis mazsorettek, de előtte lesz még Európai Uniós és földvári akadályverseny, tehát egy kis akadályverseny érdekes kérdésekkel, lesz a gyerekeknek tréfás vetélkedő játék a színpadnál, aztán, mint említettem, ugye fő a
földvári húsgombócleves, természetesen spenótos ételeket is lehet kóstolni, a Vöröskereszt szervezésében a Spenót Fesztivál is megrendezésre kerül ezen a napon, és aztán délután lesz judó bemutató, a Meridian tornások is tartanak bemutatót, aztán a helyi csoportok bemutatkozása a színpadon, délután 4-től egy akrobata és zsonglőr produkció lesz, aztán Fluor Tomi műsora, és egy jónak ígérkező koncert, a Karavanka zenekar koncertje zárja tulajdonképpen az egésznapos programsorozatot. Tervezünk sportversenyeket egész napra, Magyar Honvédségnek lesz bemutatkozó sátra, az íjászokat várjuk, hogy ők is ott legyenek, természetesen Vidámpark, csúszda és minden, ami ilyenkor kell. Tehát én azt gondolom, hogy egy tartalmas és kellemes napot lehet eltölteni a Dunaparton, úgyhogy mindenkit szeretettel várunk május 1-én a Majálison. A hétvégén hazai közönség előtt léptek pályára labdarúgóink. A negyedik fordulóban a megyei első osztályú labdarúgó bajnokságban Őcsényt fogadta első osztályú csapatunk. A múlt heti tolnai siker után mindenki reménykedett abban, hogy ismét pontokat tud szerezni csapatunk. Sajnos a mérkőzés másképpen alakult. Nagyon biztatóan kezdtek a földvári fiúk, hiszen az első fél időben 2-0-ás vezetéshez jutottak. Fehér Román és Fehér Krisztián találataival 2-0-ra vezetünk a fél idő közepén. Megdöbbentő módon fordult a kocka, hiszen ellenfelünk a hátralévő jó negyed óra alatt 2 gólt szerzett, tehát 2-2-es döntetlennel fordultak a csapatok. A második félidőben a képlet nem sokat változott, Őcsény kezdett jobban, és megszerzik a vezetést, és már 3-2-re vezettek. Szerencse adódott, hogy az Őcsények közül egy játékos kiállított a játékvezető. Mindenki abban reménykedett, hogy számukra ez kedvező fordulatot hoz. Sajnos nem így alakult. Újabb gólt szerzett a vendégcsapat, a 80. percben már 4-2-re vezettek. Az utolsó percekben mindent megtett csapatunk az egyenlítésért. Széles Gergő találatával a befejezés előtt 4 perccel sikerült szépítenünk. A 4-3-as Őcsényi vezetés birtokában a vendégek mindent megtettek azért, az utolsó perceket kihúzzák, sikerült is nekik, tehát sajnos idehaza vereséget szenvedett csapatunk, DFC Őcsény 3-4. Fiataljaink viszont nagyszerű győzelmet arattak, 6-1-re győzték le az őcsényi fiatalokat. Múlt héten Tolnán vendégszerepelt a DFC. Norbi, hogy alakult a mérkőzés, mint hallottuk, végre sikerült idegenbe is győznünk. Igen, győztünk 2-1-re, egy nagyon nagy bravúrt hajtottunk végre, hiszen forduló előtt nem sokan gondolták volna, hogy Tolnáról 3 ponttal jövünk haza. Annak fényében, hogy nagyon korán a 17. percben ember hátrányba kerültünk, büntetőből a Tolna meg is szerezte azt követően a vezetést, de se előtte se nem játszottunk korán rendelt szerepet, sőt utána úgy gondolom, hogy kettőzött erővel küzdöttünk, szívvel lélekkel hajtottunk, és az első fél időben volt több lehetőségünk, sajnos kimaradtak, büntetőgyanús szituáció is volt, nem lett belőle semmi, de a másik fél időben nagyon úgy jöttünk ki, hogy éreztük, hogy jobbak vagyunk, hogy meg lehet a mérkőzés, és egy nagyon szép játékot bemutatva sikerült megfordítani emberhátrányban a mérkőzést. Kik szerezték a góljainkat? Az első gólt Széles Gergő szerezte, a másodikat pedig Berény Péter. Mint hallottuk, emberhátrányba is kerültünk a mérkőzés során. Ennek ellenére sikerült győzelmet aratnunk. Így van, hát sajnos emberhátrányba kerültünk, de mint az előbb is mondtam, hogy ez nem látszódott meg a csapat játékán. Hát persze egy emberrel kevesebben játszani sokkal nehezebb, ezért sokkal többet kellett futnunk, dolgoznunk a pályán, de úgy gondolom, hogy egy igazi csapatként küzdöttünk, kisegítettük egymást, és mondom, hogy egy nagyon nagy bravúros győzelemet arattunk, főleg így, hogy emberhátrányba voltunk. A negyedik fordulóba pedig Őcsényt fogadtuk, hát mindenki számára nagy meglepetés lett a végeredmény, hiszen nyertes pozícióból vesztettünk pontokat. Igazából ezt az Őcsényi csapatot nem kell leírni, mert az elmúlt fordulókban ugye nagyon jó eredményeket értek el, az első 2 fordulóban ugye nyertek, aztán most a Majostól kaptak ki 5-4-re, úgyhogy végig jól játszottak. Tudtuk, hogy nehéz mérkőzés lesz, ennek ellenére ugye nagyon könnyen 2 gólos előnyre tettünk szert, és lehet, hogy kicsit megnyugodtunk a 2 gólos előny tudatába. Sajnos a fél idő vége előtt sikerült egyenlíteniük, ugye ez valamilyen szinten ugye előhozott olyan emlékeket a tavalyi szezonból, hiszen tavaly sokszor 2 gólos úgymond megnyert meccset buktunk el, és most is sajnos ez lett a vége.
Annak ellenére a másik fél időben is azért támadtunk, nekünk voltak helyzeteink, emberelőnybe kerültünk, végre mi kerültünk emberelőnybe. Viszont amit az egyik oldalon befújtak az Őcsénynek egy büntetőt, nekünk kettőt nem fújtak be, és nagyon sok olyan játékvezető hiba volt a mérkőzésen, ami azt gondolom, hogy ez már kicsit sok volt, ezt nem tudtuk már nagyon tűrtöztetni magunkat. Nem tudom, hogy ez most mire vélni, egyértelmű szituációkat nem lettek megítélve, bedobások, szögletek, stb. Hát sajnos ez egy ilyen nap volt, annak ellenére azt mondom, hogy 2-0-ra egy meccset meg kell nyerni. Ezt nem szabad ilyen hibákat elkövetni és kiengedni egy győztes meccset a kezünkből. És nagyon bosszantó, mert a esetleges győzelmünkkel pontszámmal beérhettük volna a tolnát, és ott lettünk volna a 7. helyen. Hát minden esetre azért az első 4 fordulóban 6 pontot sikerült szereznünk, ez a továbbiakban azt jelenti, hogy lesznek még olyan energiák a csapatban, amikor ez a siker folytatódhat. Hát bízunk benne, azért dolgozunk hétről hétre, hát szeretnénk előrébb jutni a tabellán, hát sajnos ezzel a 3 pont ez nagyon kellett volna, hogy a pozíciót megtartsuk a 10. helyet, vagy még előrébb lépjünk. Hát most sajnos nem sikerült, és reméljük, hogy következő ilyen rivális ellen a mérkőzéseket be fogjuk tudni húzni, mert pont az Őcsény azért most így mögöttünk van, és, vagy volt, és ez a győzelmükkel most elénk kerültek.